Szép napot kívánok, Bede Róbert mesterszakács vagyok, és nagy szeretettel köszöntök minden kedves rövidfilm nézőt. Szia Flóra, hallgatlak. Szóval az első kérdésem az lenne, hogy mik a tipikus zöldségek az országodban? Hát tipikus zöldség persze első helyen, ha most egy laikus átlag embert megkérdezünk, akkor rögtön rá fogja vágni, hogy Magyarországon a paprika, meg a paradicsom, de én azért emellett kicsit tágabban fogalmaznék. Nyilván a gyökérzöldségek természetesen ide tartozom, hogy jóval régebb óta használják a magyar gasztronómiába, akár a sárgarépát, a petezselyem gyökeret, a karalábét, netán az ellergumot, de én azért még ide sorolnám azt, amiről Magyarország nagyon-nagyon világhíres. Itt van például a spárga. Szóval mit főznél ebből a 7 zöldségből? Nagyon sokfélét lehet készíteni belőlük, tehát ugye a paszternák az eleve egy nagyon-nagyon szerencsés zöldségfajta, szerintem méltatlanul van mellőzve a magyar konyhába. Tehát akár, most egy érdekes dolgot mondok, egy reszelt paszternákot, egy reszelt párolt paszternákot nyugodtan egy kell tésztával és egy mézes tejben felfuttatott mákkal nyugodtan akár süteménybe is lehetne tenni, mint ahogy erre. Hát a fekete kell, ugye ez jellemzően, én úgy tudom, hogy ez inkább egy ilyen olaszos történet, Észak-Olaszországban nagyon sokat termeltek, a káposztafélék családjába tartozik, jellemzően inkább levest, a klasszikus minestronéba nagyon sokat tesznek bele. Hát a vörös káposztából a nagy kedvencemet, egy jó kis klasszikus magyaros terméknek szokták ezt is mondani, a klasszikus párolt káposzta, párolt lila káposzta, ez mondjuk ilyen téli időszakban egy pici aszaltszilvával vagy bírsalmával megbolondítva, az szerintem zseni, enyhén ecetesen, cukrosan, az nagyon jó tud lenni. Hát a sárgarépából milliófélét lehet készíteni. Én mondjuk a sárgarépát azt úgy kedvelem nagyon, hogyha vajban, kevés vajban, viszonylag nagyobb darabokra föl van szeletelve, és kevés vajban, illetve pici víz, nagyon kevés cukor és só hozzáadásával rengeteg petezselme fel lehet párolni. Na, hát leveseket, köreteket, salátát, nagyon sok. Kevés lenne az idő arra, hogy elmondjam. És mi van az articsókával? Az articsókát sajnos nem annyira ismerik Magyarországon, tehát eléggé mellőzentnek, hát nem is termesztik olyan nagy tételben, nyilván vannak olyan termelők, akik foglalkoznak articsóka termesztéssel. Ugye jellemzően az olasz-francia konyhára nyomja rá az articsóka készítés a bélyegét idézőjelbe téve. Milyen zöldségeket használ el egy jó leveshez, és hogyan? Zöldség, hát mikor jó a marhahús leves? Én mindig úgy szoktam tanítani a srácaimnak, tanítok egy középiskolába ételkészítést. Húsleves, 6 zöldség, sárgarépa, petezselyem gyökér, zellergumó, karalábé, vöröshagyma, fokhagyma. Ez mindig kerüljön bele. Kellkáposzta, paprika, paradicsom, gombaszár, egy pici új hagyma, netán cukkinivék, tehát minél több zöldséget teszünk egy jó húsos leveshez, vagy egy jó csontleveshez, annál gazdagabb, annál teltebb lesz az íze. Én biztos, hogy húslevest főznék belőle. Milyen módon készítenéd el ezeket a zöldségeket? Nekem, ha lehetek ennyire szubjektív, nekem ezek mindig olyanok, hogy éppen amihez kedvem van. Tehát van, amikor kiválasztok egy olyan zöldséget, akár egy reszelt sárgarépával is, vagy netán a fekete kellel is egy picit leforrázva salátába teszem, és mondjuk hidegen eszem egy jó nagy vörös hús mellé, vagy esetleg egy finom hal mellé. Mi a kedvenc zöldséged a főzéshez? Ez jó. Ebből a 7-ből? Nem. Szerintem bármelyik másik is lehet. Érdekes, mert most pont olyat kérdeztek, aki hát elég sok zöldséggel foglalkozik, mert főzés kapcsán, hát, hogy melyik, nem tudnék kifejezett kedvencet mondani. Én nagyon-nagyon szeretem a fűszernövényeket, és igyekszem arra sarkalni a nézőimet, a tanítványaimat, az embereket, akikkel találkozok, hogy a csúnyán fogalmazva a zacskón túl is van élet, tehát már a zacskós fűszeren túl is van élet, és ugye a fűszernövények zöldségek, és használjunk friss fűszernövényeket. Hogyan lehet megváltoztatni ennek a 7 zöldségnek az összetételét vagy kinézetét ahhoz, hogy olyan gyerekek is megegyék, akik esetleg nem szeretik a zöldségeket? Hát akkor visszakérdezek, minek megváltoztatni a külsejét? Nem kell Jó, lehet belőle macit faragni, meg lehet belőle ikebanákat kirakni az asztalra, meg lehet belőle mindenféle. Alapvetően a gyerek, ha ő nem akarja megenni, csinálok belőle göncölszekeret, akkor se fogja megenni. Tehát, mert ő azt tudja, hogy répa. Szerintem kommunikációval lehet a legjobban, tehát megfelelően jó időben, jó helyre rakott, értelmes, meggyőző kommunikációval lehet a gyerekeket rábeszélni.
Melyik zöldség trendi, elterjedt mostanában az éttermekben? Nagyon sokféle van, tehát most kezd a magyar gasztrómia, úgy érzem, fellendülni. Tehát volt egy pici mélypont a 80-as, 90-es évek után, de most úgy nagyon sok trendi zöldség van. Előveszik ugye a régebbi zöldségeket, ugye a paszternáktól elkezdve, vagy előveszik most már a csicsókát, használják például külföldről jövő, mint trendiként a pakcsolyt nagyon sokan használják, ez is egy kelkáposztaféle. Hogy nézzek bele a lapomba, hogy amit én így jegyzeteltem neked, kérlek szépen, mert mángolt például, vagy ugye a fekete kell, a fekete gyökér. A 7 zöldség közül melyiket a legnehezebb elkészíteni? Hát szerintem nem tudunk ilyet mondani, hogy melyiket a legnehezebb előkészíteni. Ez is erősen szubjektív, hogy mi a nehéz és mi a könnyű. De ha nagyon szeretnék erre komoly választ adni, akkor azt mondom, hogy talán az articsóka az, amivel a legtöbb macera van esetleg. Mi a legjobb szezon, időszak, amikor főzheted ezt a 7 zöldséget? Hát ma azért Magyarországon azért már téli időszakban is meg lehet venni rengetegféle zöldséget. Jó, hát nyilván nem mindegy, hogy hány száz vagy hány ezer forintért vásárolja meg különböző helyeken. Nyilván a legjobb időszak az áprilistól augusztusig terjedő időszak, amikor ezek a zöldségek elkezdenek teremni. Nyilván a gyökérzöldségek még egy picit jobban kitolódnak, tehát egészen október-novemberig elmennek. Hol szoktad venni a zöldségeket? Termelőnél, szupermarketbe vagy piacon? Sajnos, mivel Budapesten élek, termelőhöz elég ritkán jutok el. Szeretek piacra járni egyébként. Tehát én olyan piacos típus vagyok. Kimegyek a piacra, akkor rögtön megpróbálok jó kapcsolatot kialakítani a nénikkel, bácsikkal, és megengedik, hogy megkóstoljam. Mire kell figyelni a zöldségek előállítása közben? Nézd, ha vitamindús ételt szeretnénk fogyasztani, azzal azért nem árt tisztában lenni, hogy a zöldségek milyen vitaminokat tartalmaznak, és miben oldódó vitaminokat. És nyilván rengeteg vitaminfajta a hőközlés hatására teljesen eliminálódik. Nem lesz ott az a vitamin abba a zöldségbe, tehát alapvetően csak a rost tartalmát, illetve a kísérő hatásait tudjuk élvezni a zöldségnek. Ha nagyon-nagyon egészségesen szeretnénk zöldséget fogyasztani, akkor minimális hőközléssel és nagyrészt nyersen fogyasztjuk. Hogy mire kell figyelni az elkészítés közben, arra kell a legjobban figyelni és megtanulni a zöldségeknek a hátterét, hogy milyen zöldséget mivel lehet együtt fogyasztani, mivel kell együtt fogyasztani, és milyen zöldséget mennyire kell, vagy mennyire nem kell hőkezelni. Tehát nyilván vannak olyan zöldségek, amit vétek hőkezelni. Köszönjük szépen! Én köszönöm.